Miért történnek veled negatív események? Szeretettel köszöntelek, Németh Erika vagyok, önismereti tréner. Mi az, hogy negatív esemény? A negatív az alapvetően matematikailag negatív, így könnyebb lesz megértened, vagyis mínuszos. Az, hogy mínuszos, az pedig azt jelenti, hogy valamilyen veszteséggel, hátránnyal, hiánnyal fog járni. Tehát a negatív esemény alatt olyan eseményeket értünk, amikor valamilyen károt keletkezik, valamilyen hátrányt szenvedsz el, valamilyen veszteséget keletkezik, vagy elhagynak, szakítanak veled, vagy éppen becsapnak, átvernek, pénzedbe kerül valami, felesleges károkat kell majd kifizetned, felesleges kiadásait születnek. Vagy pedig valamiben valamilyen nélkülözést, hiányt kell elszenvedned. Mikor lesznek ilyen negatív események az életedben, vagyis hiányok, károk, veszteségek, hátrányok? Alapvetően, és ez valahol nagyon is logikus, olyankor keletkeznek ilyen események az életedben, amikor a gondolkodásod maga is negatív. Attól, hogy negatívan gondolkodsz, még nem vagy gonosz. Úgyhogy nyugodj meg, ez nem egyenesen arányos egymással. Sőt, nagyon sokszor éppen a jó emberek, a lelkiismeretes emberek gondolkodnak negatívan. A negatív gondolkodás tehát azt jelenti, hogy a gondolkodásod is a mínuszokra fókuszál, vagyis arra gondolsz, ami hiányzik, ami nincs, arra gondolsz, ami veszélyes lehet, arra gondolsz, ami veszteséggel járhat, vagy a figyelmed nagyon gyakran ki van hegyezve a problémákra, a bajokra. Figyeld csak meg, hogy vajon hogyan gondolkodsz. Az átlagember, sőt, az emberek nagy része az abszolút negatív fókuszba helyezi a gondolatait, és nagyon sokat fél emiatt. Persze, nagy részük nincs is annak tudatában, hogy amit érez a negatív gondolatai mentén, az valójában félelem, mert sokan hiszik azt, hogy a félelem az már egy olyan állapot, amikor a körmedet rágva vacogsz egy szoba kis zugában összegörnyedve, rettegve, pánikolva, azonban nem ennyire végletes. A dolog félelemnek tekintünk minden olyan érzelmedet, amelyben a veszteség tudatod jár át. Tulajdonképpen, amikor éber vagy a veszélyekre, a hiányokra, a veszteségekre, a gondolkodásod mentén olyankor nem más, mint a félelem érzelem fog átjárni téged. Minél tovább dédelgetsz negatív gondolatokat, vagyis minél tovább gondolkodsz olyanon, ami hiányzik, ami veszteséggel járhat, ami veszélyes, ami nincsen, annál biztosabb, hogy föl fog erősödni benned a félelem, a szorongás is. Miért van akkor az, hogy azt mondod, hogy te alapvetően már pozitívan gondolkodsz, csupa jóra gondolsz, például egy vizsgáddal kapcsolatban, kifejezetten arra fókuszálsz, hogy sikerülni fog a vizsga, már pedig jó napod lesz, vagy egy nyaralás kapcsán abszolút arra gondolsz, hogy napsütés lesz, jó idő, gyönyörű lesz a szállásod, biztos nagyon-nagyon jól fog sikerülni a dolog. Szóval megfogalmazod, hogy alapvetően te már pozitívan gondolkodsz, mégis valamiért a dolgok negatívba fordulnak, és veszteségek, károk, hiányok, hátrányok kerülnek az életedbe. Hát akkor most itt nem ellentmondás van? Akkor most nem az van, hogyha pozitívan gondolkodsz, akkor pozitív eseményeknek, bőségnek és lehetőségeknek kellene érkezni az életedbe? Mi csúszhatott itt félre? Vagy egyszerűen csak nem igaz ez a törvényszerűség? De a törvényszerűség az igaz, csak a pozitív gondolkodás nem ez. Az emberek kétféleképpen szokták félreérteni a pozitív gondolkodást, ami alapvetően ennek a negatívnak az ellenkezője, és persze nem értik, és nem is tudják megvalósítani. A pozitív gondolkodás az nem veled született. A negatív gondolkodási fókuszod az igen, hiszen az elme az életösztön miatt mindig éber akar lenni a veszélyekre, tehát a negatív gondolkodás az alapból és automatikusan is megtörténik benned. Azt azonban, hogy pozitívan gondolkodj, tanulni kell. Na és akkor mi az a kétféle dolog, ahogyan félre szokták érteni az emberek a pozitív gondolkodást, és emiatt nem olyan jól csinálják, nem jól tudják megvalósítani. Az egyik az, hogy azt gondolják az emberek, hogy a pozitív gondolkodás az, amikor valamit, ami rossz neked, azt megpróbálsz inkább jónak hazudni. Tehát például állsz egy trágyadom közepén, és akkor megpróbálod magaddal elhitetni, hogy amúgy itt nem is kakiszag van, hanem itt rózsaillat van. Hát,
ez nem pozitív gondolkodás, hanem ez egy önállítás. Szóval ne keverjük össze a pozitív gondolkodást azzal, amikor meg akarom másítani a tényeket, és el akarom magam elől hazudni. Ez bizony sajnos nem pozitív gondolkodás, hanem sokkal inkább negatív gondolkodás, hiszen valójában itt félelem van az emberben, nem mer szembenézni a helyzet szomorúságával, a helyzet negatív mi voltával. Ez nem pozitív gondolkodás. A másik, amivel összekeverik az emberek a pozitív gondolkodás, szintén egy picit ilyen önhazugság jellegű, amikor arra szeretnének fókuszálni, hogy minden nagyon jól alakul majd. De hát honnan tudod, hogy jól fog alakulni? Megpróbálják az emberek belevinni a pozitív elképzeléseiket a külvilág alakulásába. Tehát például, erről nem is olyan régen volt egy videóm, otthon szomorkodsz, hogy a párod éppen nincs veled, és megfordulnak féltékenységgel teli, félelemmel teli gondolatok a fejedben. Lehet, hogy megcsal, lehet, hogy már nem is szeret. És megpróbálsz pozitívan gondolkodni, és akkor ez azt fogja jelenteni, zárójelbe teszem, a tévedés szerint, hogy biztos nem csal meg, igenis nagyon szeret, biztos nem fog olyat tenni, ami nekem fájna. Vagyis tényleg megpróbálsz pozitívan gondolkodni, de valójában olyan dolgokat próbálsz pozitívvá tenni, amikre nincsen ráhatásod. Szóval sem az nem pozitív gondolkodás valójában, amikor megmásítom a jelent, mert félek szembenézni a valósággal, és az sem pozitív gondolkodás, amikor megpróbálom a külvilágot a jövőbe tekintve pozitív fordulatokká változtatni, mert bizony szembesülnöm kell vele, hogy ezt nem biztos, hogy meg fogom tudni csinálni. Mármint, hogy a külvilágra úgy hassak, hogy megváltoztassam. Akkor mi a pozitív gondolkodás? Akkor hogyan kellene úgy gondolkodni, hogy kevés negatív esemény szülessen az életedbe? Akkor mi a kulcs, mi az a kapcsoló, amit ha megértesz, akkor érteni fogod, hogy hogyan is volna érdemes pozitívan gondolkodni. Mit kell megtanulni, mit kell meglátni ahhoz, hogy tényleg te vezesd az életedet, hogy magabiztosabb lehess, hogy szerencsés dolgok, lehetőségek és bőségek történjenek veled. Nem könnyű ez a téma, elmagyarázni sem lesz annyira könnyű, bár néhány perc alatt meg fogom tudni tenni, és ezt épp ezért fogom folytatni az exkluzív haladó önismereti csatornánkon. Tarts velünk ott, és kövesd végig, értsd meg, hogy mi alapján lehetne másképp gondolkodnod ahhoz, hogy a veled történő események ne ilyen hiányosak, mínuszosak, veszélyesek, hátrányosak legyenek, hanem sokkal inkább lehetőséggel, bőséggel, megoldásokkal telipek. Szóval tarts velünk az exkluzív haladó önismereti csatornán, itt a YouTube-on. A csatornához úgy tudsz eljutni, hogyha a videóim alatt megkeresed a csatlakozás feliratú gombot, és rákattintasz. A YouTube el fog téged kalauzolni a csatornára. Nagyon sokan kérdezitek, hogy ennek ellenére, hogy itt elmondom, hogyan lehet csatlakozni, mégsem sikerül, vagyis hogyan kell. Addig nem fogod látni a csatlakozás feliratú gombot, amíg nem jelentkezel be a YouTube fiókodba. Nem elég megnyitni a YouTube-ot a telefonodon vagy a számítógépeden, hanem legyen gondod arra, hogy a YouTube-ot megnyitva a jobb felső sarokban jelentkezz is be a YouTube fiókodra. Méghozzá azzal a bejelentkezési e-mail címeddel jelentkezz be, amit a leginkább használni fogsz. Hogyha ezzel bejelentkeztél, már látni fogod a csatlakozás feliratú gombot, és a YouTube el fog téged kalauzolni a csatornához, ahol sok-sok további értékes, hasznos, sok-sok felismerést és technikai segítséget nyújtó videóval várlak téged, hogy minél boldogabb lehess, és minél közelebb kerülhess önmagadhoz. További extra előnyök is járhatnak az exkluzív tagságodhoz, ismerkedj meg ezekkel is a YouTube segítségével. Vagy szerezd be otthon önismereti könyveinket, juss felismerésekre otthon önmagadról kényelmesebben, vagy ami még nagyon-nagyon jó és nagyon-nagyon hasznos, hogyha ellátogatsz önismereti kurzusainkra, személyesen vagy élő online közvetítése, és élőben leszel velünk megtapasztalva hangulatot, sok felismerésre jutva önmagadról, és a kérdéseidet, akár a személyes kérdéseidet is felteheted, hogy válaszokat kaphass. Most pedig elköszönök, kívánok sok sikert, jó egészséget, jó sok pénzt, szeretetet, szerelmet, boldog párkapcsolatot, és mindent, amit magadnak kívánnál még.